than five is the number that comes to my head. When I think of all the years I wanna be with you, wake up every morning with you in my bed. That's precisely what I plan to do. And you know one of these days, when I get my money right, buy you everything and show you all the finer things in life. We'll forever be in love, so there ain't no need to rush. But one day I won't be able to ask you loud enough. I'll say, well, de mielőtt még öregi barátom utána bocsátaná, megkérdezném tőle, hogy milyen nap ez az életed? A legszebb. Ez így igaz. Életed legszebb napja, de egyben legény életednek a vége. Holnap már társasan fogsz járni, de ma még a jegyeseddel az oltárig kell állni. Ahogy mondtam, én most jegyesed elmegyek, megkeresem, pedig szerető szívvel bármilyen kérdés. Nem mondom. Halljukszok, kedves vendégek! Kedves vélegény barátom, ahogy innét elindultam, oda vített kisé ulatoztam, két nászlagy uramban összefutottam, és az ő parancsukra hoztam ezt a hölgyet, vélegény uramnak. Mielőtt egy házasod, mint év alap idején Ádámnak, megkérdem kedves vélegény barátom, jó lesz a kisebb párod? Nem lesz. Milyen? Adjál rá kifogás, hogy milyen. Nem ő az én szívem választott, nyolc eszébe választott, vendég szép, csinos, fiatal. Ami a lényeg tudom, most a nem ő lesz. Fáradtságom úgy látom, mint hiába esett, mert a kisebb vőlegény barátomnak nem tetszett. Még egyszer elmegy, szerencsét próbálom. Hát, most már több szerencsével jár. De ugye, vendégnek szívesen fogadjuk. Persze. Köszönöm igen. Szépen. Halljukszok, kedves vendégem. Kedves vőlegény barátom, ahogy innét elsértem, mindjárt a lányok táborába mentem. Ahogy ott találkoztam, egy gyönyörű szép lányra ráfattam. És értő néged ide elhoztam, hogy adjál nekünk jól a számadás, hogy vele jársz egy éve egyetbe talán. Nem. Nem? Biztos. Biztos. Válogató. Pedig hajdalán én is álltam is, hogy nekem volt egy asztal, tudod, hogy jelöltem, túlsó oldalán. Akkor sem gondolkoztam volna, de most meg főleg nem gondolkozok válaszolni, hogy ne. De ráidék, még most megérősödnék is. Úgy látom, fáradtságom megint mint hiába esett, mert ez a hölgy sem tetszett. Még egyszer elmegyek, szerencsét próbálom. Hát most már több szerencsével járok. Ugye vendég, őt is szívesen fogad. Persze. Köszönöm szépen. Rózsa, rózsa! Azért nevelték a kedvemre,
Kék a szeme, a haja, meg oly szőke, őt is azért nevelték a kedvemre. Szép a szeme, a haja, meg oly szőke. Halljuk szó kedves vendéget, kedves vőlegény barátom, íme behoztam ide igen nagyon szépen. Vőlegény barátom, te sem láttál szépen. Csínos a dereka, pürga a járása, lomeg a szemére, az a varázslatos ugara. Nézd hát ide kedves vőlegény, megfeleléged az angyali kép. Megfelel. Igen? Igen. Fogad szeretettel, és értes az Isten benneteket, erő egészségbe, és minden kedves vendége. Ha megengedi, most megint én beszélek. Egy picit szűnjön a zsibongás, még a két fiatalnak pár percre meg lesz a búcsúzás. Adjátok egy kezeteket, fiatalok, majd én beszélek helyettet. Először is hozzád fordítom szavat, kedves édesapám és édesanyám párja, ti neveltetek eddig engemet. Köszönhetek mondjuk az atyai szeretetért, az értültek minden fáradtságos percért. Mert tudjuk, hogy volt olykor új életek, még bölcsöpen esünk pedig elértünk. De azt is tudjuk, hogy mindent megtettetek, hogy e világon nekünk mindent megteremtsetek. De arra kérünk, hogy ezután sem fordítsátok tűnünk ezt a szeretetet, szeressetek úgy, mint eddig ő gyermekeiteket. Olykor mégis megváltottunk itt, most engedelmet kérünk, ezt a jó atyai szeretetet jövő búcsúcsokkal köszönjük meg. Most hozzád fordulok, kedves szülőanyám, mert tudom, hogy ma szíved itt tőlem búcsúzást vár. Tudom, hogy fáj jó anyai szívednek, mert elválását látod gyermekednek. Kedves anya voltál, engemet szerettél, a jóra tarítottál, a rosszul mindig intettél. És így kertész a virágot, ápoltál, leveltél. Arra kérlek, hogy te se fordítsd el tőlem ezt a jó anyai szeretetet, szeressél úgy, mint hű gyermekedet. Holkor mégis megbántottalak, itt most bocsánatot kérek, ezt a jó anyai szeretetet egy öleléssel és egy hálacsókkal köszönöm meg. Kedves testvéreim, most hozzátok fordulok, lányfővel, legényfővel, tőletek búcsúzok. Olykor vitatkoztunk, ez az élet rendje, de ez testvérekhez menjen feledésbe. Kívánom, hogy életetekben minden sikerüljön, számotokra a Jóisten csak jót előjön. Olykor mégis megváltottunk, itt most engedelmet kérünk, ezt a jó testvéri szeretetet egy öleléssel hálálunk meg. Drága nagyszüleim, Isten veletek, kedves unokátok, búcsúzik tőletek. Napjaid ezután is legyenek békések, éljetek csendes békes téged. A Jóisten kegyelme legyen veletek, és mi megköszönjük, hogy nekünk ilyen jó szülőket neveltetek. Kedves keresztülők, kik most jelen vagytok, boldogságban vélünk osztoztok. A sátának miértünk nemet mondtatok, szent kelet víz alá minket tartottatok. A ti jóságotokat a Jóisten áldja meg, és mi a gyönyörű búcsúcsokkal köszönjük meg. De fiatal pár mostan megeskedjük. Mutatom már nékem, bízzák a kezemre, hogy el tudjunk indulni a szent testvére. Vőlegény barátom, én bízom a kezedre, úgy vigyázzál rá, mint saját szívedre, hogy életében soha várat ne érje, fogad majd meg Isten elő, és most kísérd esküvőre. És fogadom, hogy el nem hagylak, mint halál. Sem magamtól el nem bocsátlak. Úgy segéljen engem. Szent háromságban egy Isten. A boldogság a Szűz Mária. És minden szent.
vagyok. Férjül veszlek téged. Férjül veszlek téged, Zsolt. És ígérek neked. És ígérek neked. Házassági hűséget. Házassági hűséget. Szeretetet, megbecsülést és engedelmességet. Szeretetet, megbecsülést és engedelmességet. És fogadom, hogy el nem hagylak, mint halálig. És fogadom, hogy el nem hagylak, mint halálig. Sem magamtól el nem bocsátlak. Sem magamtól el nem bocsátlak. Úgy segíjen engem. Úgy segíjen engem. A Szent Háromságban egy Isten. A Szent Háromságban egy Isten. A Boldogságos Szűz Mária. A Boldogságos Szűz Mária. És minden szent. És minden szent. Amit Isten egybe kötött, ember el ne válassza, az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek nevében. Megkoszorúztat őt Isten szolgásval, az Atyának és Fiúnak és Szentléleknek nevében. Megkoszorúztat őt Isten szolgálva és Fiúnak és Szentléleknek nevében. Amen. És Fiúnak Szentléleknek nevében. Gonna shake, but I'll be a shelter through the wind and the rain, and we'll build this love from the ground up, now till forever. It's all of me, all of you, just take my hand, and I'll be the man your dad hoped that I'd be, and we'll build this love for better, and I will be all you need. Beside you I'll stand, through the good and the bad. We'll give all that we have, and we'll build this love from the ground up. Hey, oh, oh, oh. Szeretettel köszöntöm a kedves szülőket, mindazon rokonokat és barátokat, akik ezen a gyönyörű napon eljöttek Vivien és Zsolt ünneplésére. Az ember vágya hűsidők óta, hogy társa találjon, párra lejjen. Nagyon szerencsés az, aki a milliárd emberből megtalálja azt az egyet, aki mellett úgy érzi, végre igazán önmaga lehet. Ezért döntöttetek ti is úgy, hogy a kapcsolatotokat házasságként építitek tovább. A házasságban életetek egyik legszebb fogadalmát teszitek. A szeretteitek, a barátaitok előtt fogjátok elmondani, hogy szeretni fogjátok egymást, hogy megosztjátok az életeteket, a játékot és a munkát, a célokat és a vágyakat. Közös életet építetek, mely erősebb, mert ketten vagytok. Egy csapat, aki kéz a kézben járja az élet útját, és akik mindig kiállnak egymásért. Kedves Vivien és Zsolt, a mai napon megjelentetek azzal a szással házasságot kössetek. Kinyilatkoztatott szándékotok, illetve a bemutatott iratok alapján megállapítom, hogy házasság kötéseteknek akadálya nincs. Érvényességéhez azonban szükséges még, hogy előttem, és az itt megjelent tanúitok előtt, házasságkötési szándékotokról egybehangzó kijelentést tegyetek. Mindez arra fog vonatkozni, amivel bebizonyítjátok azt, hogy a házasságot szabad akaratból,
szerelmetek bizonyságául kötitek meg. Kérlek, álljatok fel. Kérdésemet először a mennyasszonyhoz, majd a vőlegényhez intézem, és amennyiben döntéseteket jól megfontoltátok, kérlek, határozott, érthető válasszal feleljetek. Ezen ünnepélyes pillanatokban szeretném megkérni a vendégeinket, hogy a házasulandó nyilatkozatát szíveskedjenek felállva végighallgatni. Kijelented-e Szatmári Vivien, hogy az itt jelenlévő Lutai Zsolttal házasságot szeretnél kötni? Igen. Kijelented-e Lutai Zsolt, hogy az itt jelenlévő Szatmári Viviennel házasságot szeretnél kötni? Igen. Megállapítom, hogy Lutai Szatmári Vivien és Lutai Zsolt a polgári törvénykönyvről szóló törvény értelmében házastársak. Megkérem kedves vendégeinket, hogy foglaljanak helyet. Kedves házaspár, benneteket arra szeretnélek kérni, hogy az iménti kijelentéseteket aláírásotokkal is erősítsétek meg. Most kérlek, forduljatok egymás felé, és fogjátok meg egymás kezét. Zsolt, mondd utánam, kérlek. Vivien. Vivien. Köszönöm, hogy olyannak fogadsz el. Köszönöm, hogy olyannak fogadsz el. Amilyen vagyok. Amilyen vagyok. Ígérem, hogy békével fogadom. Ígérem, hogy békével fogadom. Amikor sokáig készülött. Amikor sokáig készülött. És örömmel fogok ezek után veled késni. Örömmel fogok veled késni. És megígérem. Megígérem, hogy nagyon foglak szeretni. Nagyon foglak szeretni. Vivien, mondd utánam, kérlek. Zsolt, köszönöm, hogy ennyire gondoskodó vagy. Köszönöm, hogy ennyire gondoskodó. Jó téged szeretni úgy, ahogy vagy. Ígérem, türelemmel fogom viselni. Ígérem, türelemmel fogom viselni. Amikor bárhol ott felejtesz valamit. És megígérem, hogy igaz társad leszek. És most kérlek, húzzátok egymás ujjára az összetartozásokat, a szerelmeteket jelképező karikagyűrűket, majd köszöntsétek egymást az első hívási kérdésre. God, you can read my mind. 'Cause when you look at me with those eyes, I'm speechless. Az asztalomban két homokkal teli színes üveg található. A homokszemek pedig jelképezik az eddigi életutatokat. Az érzéseiteket, a gondolataitokat, az élményeiteket, a tudásotokat. Kérem, hogy töltsétek a színes homokszemeket a középső szív alakú üvegkel. Just did something to me, and I've been in a daze ever since the day that we met. You took the breath out of my lungs, can't even fight it, and all of the words out of my mouth without even trying. And I... Azonban kapcsolatotok nagyon sokat köszönhet szüleiteknek, hisz általuk is váltatok azzal a két emberré, akiket megszerettetek egymásban. A helyettetek beszélő virág köszönje meg nekik, amit kaptatok. Drága Vivien és Zsolt, ti máron férj és feleség lettetek. És életetek egyik legszebb napján együtt ünnepeltek barátaitokkal, szeretteitekkel.
always thought I'd be a rambling man, living in the moment, never making plans. Finding love was just a dream I was having, written in the movies, never thought it would happen. I tried to fill my loneliness with a whiskey, and empty nights with different girls that never missed me. Funny how when you least expect it, everything could change. Baby, it's you I've been looking for. I knew right from the second you came walking through that door. It feels so right when you're in my arms. Darling, it's you I've been looking for. You know I love it when your hair's a mess, the way you shine when you wear that dress. Girl, I don't think that you understand, you make me a better man. Baby, it's you I've been looking for. I knew right from the second you came walking through that door. It feels so right when you're in my.
myself dreaming in silver and gold, like a scene from a movie that every broken heart knows. We were walking on moonlight and you pulled me close. Split second and you disappeared, and then I was. If you're ready, like I'm ready, 'cause it's a beautiful night. It's a beautiful.